Sziasztok srácok, ez itt újra a Feber a Szindász Tríz, és ebben a videóban beszélgessünk egy kicsit arról, hogy hogyan is készül egy videónk. Ha még emlékeztek, 2017-ben készítettem egy hasonló című videót, amiben nagyjából elmagyaráztam, hogy hogyan írjuk meg a videók szövegét, hogyan vesszük fel, hogyan vágjuk meg, és hogyan kerül ki végül YouTube-ra. Bár ez annyira nem volt túlságosan részletes, illetve azóta nagyon sok minden változott, és nagyon sok mindennel bővült a mi kis munkánk. Szóval beszélgessünk egy kicsit erről. Mint tapasztalhattátok, a videóinkat két nagy részre tudjuk osztani. Vannak azok a videók, amiket kamerával veszünk fel, és vannak azok a videók, amiket pedig nem, ahol csak a hangunk hallatszódik, és a képi anyag az valami teljesen más. Beszélgessünk egyikről, másikról, és meglátjátok, hogy végülis mi a különbség a kettő felvételek között. Nos, azokat a videókat, amiket kamerával veszünk fel, azokat ezzel a kamerával rögzítjük. Ez egy Canon M50-es. És hát ez nem mindig volt egyébként így. Elég sok olyan videót láthattatok már, ami ezzel a kamerával készült, egyébként nem olyan régóta van itt, még úgy tanulgatjuk a használatát, de valószínűleg a későbbiekben is egyébként ezt fogjuk javarészt használni. Ezen a kamerán kívül még két kamera található meg a repertoárunkban, ebből az egyik egy Sony HDR CX240-es Handycam, amit egyébként használtunk nagyon sokáig ezen a csatornán, ezzel vettük fel például a 2017-es Így készül egy videónk című videót, ahol egyébként először láttátok az arcomat, igen, meghisztam azóta egy picit. Ez a kamera egyébként most ott van, és éppen rögzíti azt, hogy itt én mit csinálok, szóval, hogy így lássátok, hogy hogyan is néz ki ez a setup. Egyébként, amit még láthattok ezen a kamerán, ugye a másik kamerán kívül, az kettő elég nagy softbox. Ezek adják ugye a videóknak az alapfényét, ezeket hát talán azóta használjuk, amióta ugye van zöld hátterünk. Ezekkel szoktuk általában bevilágítani a videókat, legyen az bármilyen. Annyi hátrányuk van, hogy nagyon erős a fényük, és nem igazán lehet állítani rajtuk. Szóval másféle megoldással kell trükközni, például most az egy kicsit kijebb van fordítva, hogy ne égjen ki az arcom. Meg hát ugye a kamerában most én állítottam egy kicsit így ezt a fehér egyensúlyt, meg ilyen dolgokat, hogy azért ne legyek teljesen kiégve, mint amúgy korábbi videókban, szóval ezre most már azért megpróbálunk odafigyelni. Egyébként ezeket így a zöld háttérrel együtt vettük, nem nagyon van márkájuk nekik, meg ilyen, mert azért elég ilyen olcsó dolgokról beszélünk, szóval ha valaki esetleg ebből a videóból próbálja meg megtanulni azt, hogy hogyan kell elkezdeni videózni, akkor tudom ajánlani ezeket az viszonylag olcsó softboxokat, mert egyébként meg tényleg tök jól lehet őket használni, hogyha egyébként az ember kamerája bírja a nagyon sok fehér fényt. Azon a kamerán kívül van egy GoPro Hero 7 Blackünk is, amit egyébként használtunk egy darabig. Érdekes története van annak, ugye az volt a második kamera, amit megvettünk azután, és azt is megpróbáltuk ilyesfajta videók készítéséhez, de hát ugye azért nem működött, mert azért mégiscsak egy sportkamera, és egész széles látószöge van, és nem feltétlen arra való, hogy ilyesfajta videókat vegyünk fel vele. Viszont másra egyébként tök jó használható, például amikor Mjölnirrel szórakoztunk meg a Denerángal, akkor nagyon sok mindent GoPro-val vettünk fel, mert egyébként nagyon magas FPS számmal tud rögzíteni, ami a lassított felvételekhez tök király volt. Illetve még máshoz is fogjuk használni, amit majd az Időutazó csatornán fogtok látni, ez nagyon érdekes lesz. A kamerás eszközeinkről egyelőre ennyit. Most jól megnéztek engem, láthatjátok rajtam ezt a kis szütyőt. Most ugye ez az új mikrofon megoldás, amivel próbálkozunk. Ez egy Rode Wireless Go 2, ami egy ilyen adóvevős mikrofon berendezés, ami azért nagyon király, mert ugye eddig ezt a kézben tartott mikrofont láthattátok, amikor ilyen videót rögzítettünk, ami nem feltétlen túl kényelmes. Ezért úgy gondoltunk, hogy beújítunk egy ilyennel, és ezzel talán egy kicsit könnyebb lesz számunkra is a rögzítés, és talán a hang is egy fokkal jobb, mint a másik esetében. Ez ugye azért könnyű, mert ezt azonnal közvetlenül tudjuk a kamerára tenni, és azonnal a kamera által fölvett videó hanganyaga lesz az a hang, amit ez fölvesz. A másikkal hát nem így oldottuk meg, mert az egy kondenzátor mikrofon, és azzal nem igazán lehet ilyeneket ügyködni. Azt úgy oldottuk meg, hogy egy laptoppal mellette rögzítettük a hangot. Nem a legkényelmesebb és a legjobb megoldás, mert ugye utólag a vágáskor ugye alá kell rakni a videófájlnak a hangfájlt, és megkeresni azt, hogy hol illeszkedik. Ez egy kicsit nehéz, de most erről ennyit. Az állványok egyébként azok Hama Star 700-asok, amik nem egy nagyon komoly állványok. Ezt most tapasztaljuk egyébként. Ugye ezek a kamerák, amiket használunk, nem olyan nehezek, szóval ezeket elbírják, meg így álló helyzetben el vannak magukban, szóval ebből gond nincsen, könnyűek, könnyen cipelhetők, hogyha esetleg rendezvényre kell menni, de
Vettünk egy új eszközt, amivel már tapasztaltuk, hogy ez így nem fog működni, szóval most már új állványnézőben is vagyunk. Ugye lett egy sliderünk, amit még nem használtunk egyébként videóhoz, de szeretnénk majd, ugyanis láthattátok már, hogy próbálkozunk ilyen termék bemutatókkal, hogy fölvesszük a terméket, és azokhoz azért elég jó felvételeket kéne készíteni, és ehhez lenne segítségünkre a slider, csak ugye ahhoz kéne egy olyan állvány, ami el is bírja kamerástól mindenestől, és azok az állványok erre nem feltétlenül alkalmasak. A helyszín egyébként, ahol itt forgatok, ez egy nappali-szerű dolog. Itt ugye mögöttünk láthatjátok ezeket a posztereket, most ebből nem látjátok mindet, max azon a kamerán. Ezt direkt azért csináltuk, hogy legyen egy király hátterünk, ami előtt tudunk így videózni, illetve ez a kanapé is tök király, mert egyébként ez ilyen nagyon családias, nagyon barátias, és szerintem vizuálisan is eléggé szép. Szóval jobb, mint az, amikor a gépem előtt az asztalnál rögzítek szerintem. Ha már gép, meg ha már asztal, akkor menjünk is át innen. Most miért jöttünk át ide? Most elég drámai lett itt a fényezés, ezért bocsi. Ez itt a számítógépes setup, amikor olyan videót láttok, amiben csak a hangunk hallatszódik, mint például az időutazós videók, vagy a képregénybemutatós videók, azokat itt szoktuk rögzíteni, ennél a számítógépnél, és ennél a gépnél is szoktuk megvágni. Ez egy viszonylag új dolog, mert ez a gép, ez ilyen full új. Ezre azért volt szükség, mert a vágóprogram, amit használunk, az igényli egy kicsit az erőforrást, ezért van most ez így. Itt szoktuk egyébként mindannyian a videóinkat vágni, szóval ez kifejezetten ugye ez egy munka számítógép. Itt szoktuk az összes videónkat megvágni. Most már nem az van, hogy mindenki a saját kis gépén, mert azokat eléggé kicsit, hát félig megette a vágóprogram. Ja. Hogyan is történik akkor ezeknek a videóknak a felvétele? Ugye képregény történetek, karakterek kidolgozásánál általában azt csináljuk, hogy valamilyen módon utána nézünk az adott karakternek, vagy az adott történetnek. Most ez hogy szokott történni? Ezt ugye kétféleképpen lehet megoldani, vagy elolvassuk ténylegesen a történetet, vagy pedig valamilyen módon utána nézünk a dolgoknak, mert hát azért nem mindig lehet megtenni azt, hogy megvásárolod az összes képregényfüzetet, ami abban a témában található, és feldolgozott, hanem valamilyen módon hát utána kell nézni ugye ezeknek a történeteknek, és hát ugye ez alapján írjuk meg a szöveget, ez alapján keresünk képeket, ugye nagyon sokan kérdezik, hogy a nagyméretű képek honnan vannak, hát sokszor egyébként a Google képkeresőből, szóval ennél egyszerűbb nincsen, meg azért ezeken az oldalakon, ahol általában fönt van valamilyen történetnek a szinopszisa, vagy valamilyen karakternek a bemutatása, vagy valami, akkor általában ezt szokták képekkel is alátámasztani, és akkor ott vannak ezek a képregény oldalak. De egyébként könnyebb, hogyha valamilyen úton, módon beszerzed, beszkenneled, vagy megvásárolod online módon ezt a képregényt. Most ezekre ugye sajnos nem mindig van lehetőség, nem mindegyik karakternek a történetét dolgozzák ki, nem mindegyik történetnek van fönn a szinopszisa, nem mindegyik képregényt lehet ugye megvásárolni, nem mindegyikre van az embernek ugye pénze, azért ez a YouTube dolog nem annyira kifizetődő, hogy mi ebből csak képregényeket vásároljunk. Szóval igen, azért néha vannak más módszerek, amikhez hozzá kell nyúlni. Na de erről ennyit, ezek alapján írjuk meg általában a képregényeknek a történetét. Egyébként most már úgy, hogy a Szukics kiadótól is kapunk néha ugye képregény könyveket, azokat szoktuk általában felhasználni ahhoz, hogy a képregény történetét ugye fel tudjuk dolgozni, ennél egyszerűbb ugye nincsen, hogy a kezedben ott a képregény és az alapján írod meg. Ha más témában kutakodunk, akkor természetesen máshonnan gyűjtjük össze az anyagot, utána nézünk, utána olvasunk, megnézünk videókat az adott témában, még esetleg ez is tudod segíteni. Na de hogyha megvan a szöveg, akkor utána ezt valamilyen módon föl kell venni, és meg kell vágni. Ugye ez mi már a DaVinci Resolve ingyenes változatát használjuk egyébként, mert sokkal profibb, mint a Sony Vegas volt, ezért is váltottunk rá, illetve a Sony Vegas egy kicsit elmarad mellette egy-két funkcióban legalábbis számomra, ezért is váltottunk, illetve ez az a program, ami kicsit azért igényli az erősebb gépet, ezért is lett itt ez a dolog. Mindenféle probléma nélkül tudunk vele vágni. Color korrekció is sokkal pontosabb benne. Ez a Fusion részével sokkal többféle effektet lehet a videóba tenni, illetve az áttűnésekben is sokkal könnyebben tudtok dolgozni. Például, hogyha emlékeztek a zöld lámpásos érdekességes videónál, ott azért elég sok ilyen áttűnést használtam, és végül is onnantól kezdve használjuk ezeket az ilyen forgó áttűnéseket, ilyen összemosódó áttűnéseket, mert valahogy én szerintem mégiscsak jobban néz ki, mint az, hogy folyamatosan átfédelget egyik kép a másikba, ezért is használjuk ezeket az áttűnéseket, és szerint, hát nem tudom, mondjátok meg ti, hogy
szerintetek ez jobb-e így? Ugye a hangot ezen a programon belül rögzítjük, egyébként talált, hogy sokkal egyszerűbb benne Audacity-ben vagy valami egyszerű programban, de itt talán könnyen, mert fölveszed, aztán ott van a vágó programban, megvágod és kész. Ezt egy Rode M3-as mikrofonnal szoktuk fölvenni. Egyébként az időutazó videók is ezzel készülnek, a Fabulous Industries-os videók is már mind ezzel készülnek. Régebben ez nem így volt, ugyanis másfajta mikrofonokat használtunk. Ezek a mikrofonok egyébként most is használat alatt vannak, ezeket akkor szoktuk elővenni, amikor mondjuk gameplayt csinálunk és többen játszunk egyszerre mindenki a saját gépénél, azoknál vannak ezek a mikrofonok. Ez nálam egyébként, ez a mikrofon, ez nagyon érdekes, ez egy Ozden EX413-as. Legalábbis ez van ráírva. Ez egy nagyon, hát nem tudom, én nem nagyon hallottam még erről a márkáról előtte, meg utána se nagyon, de ez a mikrofon egyébként, ez volt talán az egyik legnagyobb technikai újítás, ami a csatornával történt. Ezt a mikrofont először egyébként a Joker, az U52-es Joker történeténél használtuk, és egyébként azóta is használjuk, szóval egész sokáig bírta, meg még bírja is. Tényleg ez egy rohadt nagy újítás volt, el se tudjátok képzelni, hogy mekkora, mert az előtte ugye nagyon rossz hangminőségben dolgoztunk ezen a csatornán. Az azért volt, mert egy ilyen 2010 előtti webkamerának a mikrofonját használtuk. Lehet röhögni, igen. És fogalmam nincs, hogy miért csináltuk ezt. Lehet, hogy lett volna sokkal jobb megoldásunk, hogyha egy kicsit, nem tudom, befektetünk valamilyen módon ebbe a csatornába, de azt használtuk. Viszonylag értető volt a hang, de azt vettük észre, hogy minél többet használjuk, annál rosszabb. És ez a nagyon mély pont egyébként a Lobó története című videónál jött el, amikor tényleg teljesen szarrá ment ez a webkamera, és onnan mondtuk azt, hogy jó, szükségünk van egy másikra, és így lett ez az Ozden EX 413, ez egy, hát nem egy csúcskategóriás mikrofon, de a célnak megfelelt, egyébként tényleg tök nagy újítás volt ahhoz képest, és nagyon sokáig használtuk. Ez volt az a mikrofon, ami így mindig belógott oldalról a kamerába. Egyébként ennél a Hogyan készül egy videónk videónál is ezt a mikrofont használtam. Ezt láthatjátok egyébként a képernyőn is, illetve nagyon sokáig még utána szerintem, nem olyan régóta van ez a mikrofon, szóval ezt nagyon sokáig használtuk. Lobó, akinek a neve azt jelenti, hogy az, aki felfalja a belsőségeidet és élvezi, utolsó példánya a fajának. A vegyszer kifehérítette a bőrét, beszínezte a haját és megőrítette az egykori bűnözőt. Na, elérkezett ez a nap is, elértük a 10.000 feliratkozót. Most azért nem ugrálok itt örömmel, mint egy tinédzser kislány, mert egy picit meg vagyok betegedve, de ezt a videót erre az alkalomra terveztem, és ezt úgy érzem, hogy ezt mindenképpen meg kell most csinálnom. Közben a Bence beújtott magának egy Hama U-Rage Stream 800 HD mikrofont. Ezt még ezelőtt a mikrofon előtt vettük, szintén csak azért, hogy nála is legyen egy mikrofon meg nálam is, és akkor ketten külön tudunk végül is videókat rögzíteni. Ő például azt nagyon sokáig használta ugye az időutazó videókhoz is, és amikor ugye jött ez a gép és az a mikrofon, onnantól kezdve csak ezeket használjuk ezekhez a videókhoz, amikor gameplay van, akkor pedig azokat értelemszerűen. Kamerás felvétel, meg mint ahogy láthatjátok, meg ugye mondtam ezt a Rode Wireless Go 2-est. Most a vágás általában jó pár órát igénybe szokott venni most már, hogy azért sokkal több mindenre odafigyelünk vágás közben, mint régebben. Ugye csak azért van, mert szeretnénk mi sokkal jobb tartalmakat kitenni a YouTube-ra. Ez mindenkinek szerintem jobb, nekünk is, meg nektek is, hogyha jobbak a videók. Ezek a videók, amiket ugye, ami alatt csak narráció van, azokat sokkal könnyebb szerintem megvágni, mert ezen csak képeket kell ráhúzogatni, és akkor az úgy megvan. Ezeket a kamerás videókat egy kicsit több odafigyeléssel kell csinálni, ugyanis nagyon sok minden elromolhat közben, szóval próbálunk odafigyelni mindig, ez nem mindig sikerül természetesen. Hogy mi alapján választjuk ki a témánkat, ez ugye nagyon sok mindentől függhet. Szoktuk azt nézni, hogy éppen mi népszerű, hogy mire vagytok ti kíváncsiak, vagy hogy mire vagyunk mi kíváncsiak, és azt beszeretnénk nektek mutatni. Szóval tényleg nagyon sok faktora van annak, hogy mi alapján döntjük el. Például most azért csináltuk ugye az előzetes elemzés, mert ugye kijött ennek az új filmnek az előzetese, és szerettük volna, hogy minél hamarabb számotokra eljusson egy ilyen előzetes elemzés, mert ezt tudjuk, hogy nagyon szeretitek, ezért is csináltuk meg. De közben például, hogy ahogyan változik a mi érdeklődési körünk, az alapján is változhat az, hogy éppen mit láthattok a csatornánkon. Például nagyon sok vajákos videó volt ugye az elmúlt időben, pont azért, mert így belevetettük magunkat ebbe a világba, szerettünk volna ebben a témában videózni, és hát végül is ezért jöhetett létre az a sok videó. De ugye a Star Wars-ba is nem olyan régen ugye elég mélyen beleástuk magunkat, szóval még az is szerintem bőségesen várható a csatornán, illetve most ugye Marvel témakörön belül pókember történetekre készülünk,
de aztán még ki tudja, hogy mit hoz a jövő. Például annak idején nagyon sok zöldlámpás a sztori azért volt, mert én nagyon szeretem a zöldlámpás történeteket, és azért készítettem nagyon sok zöldlámpásos videót, amiket egyébként lehet, hogy nem ártana folytatni, csak egy nosztalgiázásból is. Vágás után természetesen azonnal töltjük is fel YouTube-ra, ezeket a videókat ugye eleinte a tagok látják, akik ugye támogatják a csatornánkat, és utána megy ki mindenkihez. Ezt ugye nem azért csináljuk, hogy azok lássák a videót először, akik fizetnek, hanem ezek a tartalmak egyébként is ott szoktak ülni a feltöltéseink között nem publikusban, ugyanis hát ugye nem mindig tudjuk megtenni azt, hogy azonnal kidobjunk egy videót. Ennek ugye több oka van, ugye hogyha mondjuk esetleg jogvédett zenét használtunk föl véletlenül, vagy bármilyen videóanyagot, akkor általában hát ugye ezt nem mindig szokta azonnal a YouTube jelezni. Van, amikor előfordult már olyan például, hogy kiraktuk a videót, és utána csapta le a YouTube. Ezért szoktunk egy ilyen nagyon rövid időszakot tartani, amikor azt várjuk, hogy valami esetleg éri a csatornát, és akkor utána, hogyha minden biztos, akkor rakjuk ki, illetve néha nem mindig vagyunk mi se túlságosan megelégedve ezekkel a videókkal, néha van, amikor úgy döntünk, hogy hát, hogy egy kicsit átvágdossuk, kicsit megváltoztatjuk. Volt hogy olyan például videó, ami például ki sem ment, szóval ilyen is előfordulhat, ezek azért ülnek ott, csak ezek az emberek ezeket a videókat is látják, amikkel mi annyira nem vagyunk megelégedve. Indexképet egyébként Photoshopban szoktunk készíteni, az szerintem nem egy ilyen nagy assist, általában azt szoktuk csinálni, hogy keressünk egy olyan képet a képregényről, a filmről, könyvről, vagy stb. Vagy esetleg egy ilyen videóból kivágunk egy jelenetet, és azt photoshopoljuk meg valamilyen indexképnek. Ennek ugye ez a legegyszerűbb módja, azt látjátok a képen, ami a videónak a tartalma is. Erre megpróbálunk mi is azért odafigyelni, hogy azért ne verjünk át senkit, meg nem is ez a szándékunk vele természetesen, de azért tudhatjuk azt, hogy az olyan indexképek, amik sokkal szemcsalogatóbbak, azokra előbb rákattint az ember, nekünk meg jó az, hogyha minél több ember rákattint a videónkra, szerintem ez nem egy nagy titok. Aztán, hogyha megvan az indexkép, ez is megy a videó mellé, a videó leírását ugye azt szerint változtatjuk, hogy milyen a videónak a tartalma, be kell írnunk ugye ezeket a keresőszavakat, és akkor utána, hogyha minden rendben van, akkor végül is mehet ki. A zenét általában egyébként a YouTube Audio tárból szoktunk választani, de hogyha esetleg nem így van, akkor hallatjátok is sokszor, hogy valamilyen zenének a cover változatát rakjuk be alulra, ugye ezeket régebben nem csapta le, most már ezeket is lecsapja a YouTube. Ezeket azért szoktuk használni, hogy sokkal hangulatosabb legyen a videó, például, hogyha egy pókemberről szóló videó van, akkor előszeretettel rakunk pókember zenét a videó alá, és akkor azzal megalapozzuk a hangulatot. Ilyenkor általában fel szoktuk tüntetni azt, hogy kitől van ez a cover, és akkor mondjuk van egy link is a leírásban, hogy lássátok, hogy honnan van a zene. Nos, ennyi lett volna ez a videó, remélem tanulságos volt. Ha van bármi kérdésetek, azt nyugodtan írjátok le kommentbe, és én megpróbálok rájuk válaszolni, vagy hogyha esetleg valami ajánlásotok, hogy melyik része a csatornának hogyan lehetne egy fokkal jobb, akkor azt is nyugodtan írjátok meg, mi szeretjük azt, hogyha kritizáltok bennünket, mi is ebből tanulunk. Nos, én mielőtt még elmennék, el kell mondanom, hogy van egy nyereményjátékunk. Ha ti szeretnétek nyerni egy Overwatch képregény antológiát, akkor mit kell tennetek? Föl kell iratkoznotok és lájkolni a videót, természetesen, ez mindenhol alap. Ezután pedig menjetek át Instagramra, kövessétek be az oldalunkat természetesen, és keressétek meg ezt a képet, és ezzel a kép alá írjátok meg kommentben, hogy melyik a kedvenc videósorozatotok, videótípusotok vagy videótok a csatornánkról, és a kommentelők között ki fogunk sorsolni egy ilyen Overwatch képregény antológiát a Szukics kiadó jóvoltából. Szóval nyomás Instagramra, ha pedig tetszett ez a videó, ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, követni minket mindenhol, és akkor a legközelebbi videóban pedig találkozunk. Sziasztok!